annyit illesztesz be a hétköznapokba, hogy 2x20 percet csöndben ülsz. Ez látszik kívülről, és ugye ami belül történik, az meg sokkal fontosabb, hiszen egy mély ellazult állapotban egy rendezett állapot jön létre a tudatodban, az elmédben. Ez azt jelenti, hogy most ne beszéljünk ilyen rébuszokban, hogy a gondolatok, hogy amikor becsukjuk a szemünket, akkor is sokszor kavarognak. A meditációban megtanuljuk azt, hogy hogyan váljon egységessé a gondolkodás, egy nyugodt, csendes, szinte néha gondolat nélküli állapotot veszünk föl, és utána, amikor kinyitjuk a szemünket, akkor a világot is egységesebbnek látjuk, rendezettebbek a gondolataink, tehát utána már kifelé is, ahogy mondod, elkezd ez megjelenni az életünkben. Persze kell egyéb tudatosság is, hogy az ember ne nagyon vesszen el ezekbe a témákba, amit említesz itt az utóbbi életben, ugye a közéletben, ami megjelenik, az tényleg nagyon szétszakítja a társadalmat, de a meditáció az inkább egy egységesítő erő.